Nézősködünk. Pisti és a szúnyogok. Háborúja. Pista oda átpecázik. Én elnézek arra. Gyere, Pisti! Én nem megyek. Na Pista, te mennyinél jársz? 5. 5. Most itt hol az úszó? Nekem tudom menni bedobni meg. Oda kéne a Pistivel, hogy menjünk, nem? Az lehet, hogy ez lenne a legjobb. Pisti, oda kéne menni, azt jó bedobni át meg. Gyere már! Itt nem is bírnának ezek pesázni, ahol én. Pisti! Gyere!